Először is szeretném jelezni, hogy van kb. 4 percen 4 különböző témára, tehát egy kicsit hadarni fogok. Senki nem tudja meg, ez lenne valaki mint téma jobban érdekel, mert akkor a színed, de ezt ne tudjuk vitatni. Tehát itt tekintető meg az a nyomtató, amit az elmúlt fél évben körülbelül megalkottunk, és mindenkinek az általában az első kérdése, hogy ez miben különbözik a már piacon lévő nyomtatótól. És ezért hoztam egy ábrát, ami érzékelteti, hogy általában kettőfajta nyomtatóban van a piacon, az egyik a replet nyomtatók, amiket igazából bárki otthon össze tud magának rakni. Csak az általában elég nehéz, tehát hogy valaki nem profi mérnök, az nem igazán ajánlom, hogy neki váljon. A másik nyomtató, az mondjuk a MakerBot, vagy az Ultimaker, amik tényleg nagyon profi nyomtatók, de mélyek drágák, mondjuk az USA-ban vagy Hollandiában látják őket elő, és hogyha bármi problémád van vele, azért nem biztos, hogy olyan egyszerűen fogsz megoldást találni rá, főleg ha a kísérletet szeretnél vele. Ezért volt az az alapvető ötlet, hogy mi csináljunk egy olyan nyomtatót, ami a kettő között van, árban is. Tehát igazából nem kell neked összeszerelni, mert ha megrendeled kapásból így, hogy van megkapod, összeszerelve, viszont az alkat részének a nagy része nyomtatott, és hogyha egyszer eljössz arra a szintre, akkor tovább tudod fejleszteni. A második téma az az, hogy a fejlesztéssel kapcsolatban gondoltam, hogy pár dolgot elárulok, hogyha valaki egyszer neki fog egy ilyen termékfejlesztésnek, akkor három olyan dolog, amire mondjuk én szerintem figyelnie kéne. Az egyik, hogy mi elkezdtünk Blenderrel megtervezni a programot, a nyomtatót, ami igazából nem állja senki ebben. A Blender nagyon jó mondjuk a modelleknek a megalkotására, de hogyha valaki egy profi nyomtatót akar tervezni, azt mondja, milliméter pontos kell legyen, és valószínűleg tényleg a legjobb modellező technológiát, tényleg mindent milliméter pontosan tervezze meg, mert különben balba fog kerülni. A másik az az, hogy minden egyes alkalmazást próbáljunk ki előtte, mert igazából mi rendeltünk a Kínából, például a Extruder használatlan volt, bár arra lehet megtervezni az egész nyomtató, lehet az egészet előről kezdeni. Tehát minden alkatrész rendeljen, de próbáljon ki. A harmadik meg az, hogy már nekünk a második prototípusunk működött, de igazából ez mondjuk a negyedik meg az ötödik. Tehát ha valami csak simán jó, az nem elég, az, hogy az tökéletes legyen, az még rengeteg idő. A harmadik téma az az, hogy mi éppen azon dolgozunk, hogy egy androidos készülékkel sem ezért lenni nyomtatót. Tehát a legnagyobb probléma az, hogy oké, megveszel a nyomtatót, de ugye fogod használni. És most is a nyomtató az például egy Nexus tabletről fut, azon a probléma, amit mi alkottunk meg, és ez négyfajta problémát akarom majd később megoldani. Az egyik, hogy ezzel tudom majd vezérelni a nyomtatót, tehát nem kell egy semmiféle driver-t vagy semmit elvédeni. A második az, hogy távolról is tudom majd vezérelni a nyomtatót, tehát még otthonról tudod vezérelni a munkahelyi nyomtatódat, vagy vice versa. A harmadik az, hogy lesz benne egy végfizet marketplace, ahol teljesen elkészített G-kódokat, igazából egy gombnyomás azt nem tudsz nyomtatni, és neked nem kell semmi másra foglalkozni, csak tényleg kiváltani neked éppen mire van szükséged. A negyedik meg az, hogy bele fogunk képzelni rossz utána egy olyan mechanizmus is, ami bármilyen modellből képes vagy neked egy valutányt elváltani. És ha már itt van egy építész, mindig azt is meg szokták kérdezni, hogy rendben, de mi lehet az egészet használni. És én például ezért azt mondom, hogy én például, ha ma költöznék, akkor nagyon nagy összességgel szinte első pillanatban egy nyomtatót vinnék magammal, mert általában mindig valami hiányzik. Tehát például biztos hiányzik fognék egy sörnyitó, és az mégsem a pár nyomtatóra be kiítni a sör, és akkor 10 perc az alatt ki tudok nyomtatni magam egy sörnyitót. Ki tudok nyomtatni magamnak egy fogas, ki tudok nyomtatni magamnak egy kilincset, ki tudok nyomtatni magamnak egy bázát, vagy egy csavarkulcsot. Na nincsen megfelelő csavarhoz egy kulcsom, meg azt is ki lehet nyomtatni. Feles kohorat. Egyik ismerősöm, akinek adott van nyomtatót, ők az, hogy társaságban nyomtatott ki, vagy ki lehet nyomtatni egy komplet sakkészletet, vagy akár egy odaszobra. Tehát ha valakinek ez tetszik, az is megadható. És ezeknek a nagy része, mint feleztölt a marketplace-be, de tehát amikor neked igazából van, amelyik megtetszik, akkor tényleg viszonylag egyszerűen ki tudom nyomtatni. Körülbelül ennyit nyomtad el 5 percbe, tehát most ha valakinek van valami kérdése, akkor ezt most fel lehet tenni. Igen, több fajta anyag van, a leggyakrabban használt az AMS és a PLA, a politeisabb. Mind a kettőnek az ára az kb. 25 eurótól 30 euróig terjedt jó helyre vásárolt. Kilóként. De egy kilóval rengeteget tudsz nyomtatni. Azért a belső kitöltése az nem 100%-os általában, mint 30-40, tehát még ennek a modelleket meg az lesz még 20 gramm, vagy 50 gramm. Mekkora méret?
Ezzel körülbelül 200x200x200 mm-es 20-20 cm-t lehet majd kinyomtatni, maga a nyomtató az meg 40x40x40 cm, tehát igyekeztünk minden kisebb nyomtatóval, minden nagyobb nyomtató felületet. Mennyibe kerül? Ennek az ára áfalad együtt 300 ezer forint. És ez összehasonlítva a többi változó a gázlékerrel? Hát egy rendelt nyomtatót, azt mondjuk szerintem, hogy 200 000 forintért talán ilyen kipbe tudsz venni, de az, ahhoz kell forraszkolállomás, ahhoz kell irgalmatlan mennyiségű szakudás, neked kell felfoglalkozni az elektronikát. Egy még körbott multimaker, az még mondjuk egy ilyen 6-800 000 forint, akár egy millió. És ezt így, ahogy van, megkapom. Kifizetem és... Igen, van. Kinyomtatod a hangot. Igen, igen. És ki tudja nyomtatni magát? Mi is ezzel, az alkatrésznek a nagy részét egy másikra nyomtatjuk, igen. Ez is annak az előnye, hogy egyik alkatrész közvetlenül eltörlő, akkor még ha előtt el észre lesz, akkor kikölni. Akkor miért kerül ennyibe? Azért, mert azért van benne elektronika, a motorok össze kell rakni, a plexiházat le kell gyártani, stb. Azért ez nem olyan egyszerű. Az XY-ban ott van egy tűzni, és a tűznek a feje az lehet még 0,25 mm-től 0,6-ig, az definiálja. Az étlengelyben 0,1 mm-ig szóta lehetne menni. Én 0,2 mm-re szoktam nyomtatni, mert a 0,1 az utolán idő, és általában nem szeretek állni. Minden open source. Tehát igazából minden szoftvert akár tovább is tudsz fejleszteni, vagy írtad. Nem. A legtöbb szoftver azt megírták, mi most ezt az Androidos programon dolgozunk. Ha ez elkészült, akkor ez önmagában minden fog tudni kezelni. De lehet kezelni számítógépről, Macintosról, Linuxról, Windowsról, mindenről. Hát igazából a nyomtatót utána arra használod, amire kedved van. A ház kísérletben egy házat illetve előtt. Vagy én láttam olyan a makettet, amin elérem, hogy ilyen belőkartók vannak ábrázolva. Vagy hát tényleg, ez a képzelet eleje. Utolsó kérdés. Színek. Lehetnek színes? Persze, tehát fehér, értem, de... A szárnak a színe az lehet legalább pluszfajta, bármilyen tudsz rendelni, lehet rendelni túlreszkálat, amikor például a részek fogja világni, lehet rendelni hajlékonyagot is, flexibilis fügyelát, az például rugalmas, nagyon-nagyon színes lehet. Lehet rendelni petet, ami átlátszó, ahol látható. Egyfej van, de vagy meg van szertéket. Ezen egyfej van, de lehet két kéres is majd rendelni. Más anyagokkal próbálkoztatok? Mert hogy másnagyokra. Hát ezzel én kikorlatok kb. 10 anyagot van, például a D-Click és az 40%-ig fával töltött, azzal nyomtatsz, az úgy néz ki, mint a Pécset fal lenne. Hát én nem tudsz ezt nyomtatni. Ez különleg mélem. Akinek van kérdése, majd szünetben.